Nos hát, hello mindenkinek, üdvözlök itt mindenkit először a kis stúdiómban, ez az első videó, amit felveszek YouTube-ra, ami egy tesztvideó lesz itt karácsonyi időben, itt már kint vannak a karácsonyi díszek itt is a falon, és ma nem fogunk más letesztelni, mint a Lavalier-nek a vezeték nélküli mikrofonját, hogy kicsit ki van égve, de ami így néz ki annak a doboza. És hát amiről ki lehet venni a dobozra az, hogy bele lehet dugni a telefonba az egyik felét, és lesz hozzá mikrofon. Én olyan pakba rendeltem, hogy one to two, ami azt jelenti, hogy egy ilyen bedugó a telefonba, és 2 darab mikrofon, ugye 2 ember, hogyha éppen úgy van a videó, és hát azért én nem is itt YouTube-ra, csak hogy magamnak is szoktam videókat csinálni, hogy legalább 2-en. Azt mondja, hogy live-olazáshoz, interjú, tehát ilyen mindenféle videókhoz lehet használni. Még amit a dobozom van az, hogy 20 méterig bírja, addig nem csatlakozik le. Meg ilyen szélbírás, meg ilyenek. Szóval én szerintem ki is bontom, amúgy a doboz az nagyon jó. Szóval csak így alulra megnyomjuk és kicsúszik. Szóval amúgy tényleg nagyon jó. És amikor így kicsúszik, így néz ki belülről. Nos, hát most azt kell tudni, hogy itt van belül szépen 2 darab mikrofon. Így. Csak túl világos az a lámpa, egy kicsit így világos, de mindegy. És akkor itt alul van benne töltő, és 2 mikrofon, és ugye egy ilyen bedugót a telefonba kell bedugni. Szerintem én kezdek ezzel a bedugóval. Van az oldalán egy kis USB-C csatlakozó, amivel, hogyha bedugod a telefonba, ugye akkor nem lehet tölteni, viszont hogyha abba bedugsz még egy USB-C-t, akkor már tölteni is lehet egybe, szóval ilyen tök praktikus. És akkor ez ennyi, így néz ki, és hogyha bedugjuk, akkor elvileg itt az oldalon van egy icipici pötty, amiben nem fog látszani szerintem. Nem is látszik, igen. Ami zölden világít, hogyha éppen megy, és így néz ki, most egy mikrofont kivettem. Egy kis wind protector tetején, amit hogyha leveszünk, ennyi. Tehát ilyen sima a teteje, és akkor így, hogyha visszateszem, akkor így, amit tök könnyen lefelteltő. És hogy itt van a hátulján egy darab gomb, amit hogyha hosszan nyomunk bekapcs, és hogyha hosszan, akkor utána ki. Itt oldalt egy USB-C-s töltő, és ugye a kis csíptető, és akkor várja, így, és akkor fölcsípődött a ruhámra. Szóval ilyen kis tök praktikus, és akkor, hogyha bekapcsoljuk, akkor ott világít így pirosan, zölden, mert hogyha becsatlakozik elvileg, akkor zöld lesz, de mi nem tudom, nem próbáltam még ki. És akkor így hosszan nyomjuk, és kikapcsol. Szóval igen. És azt kell tudni erről, hogy már ez a videó előtt egyszer kibontottam, de nem próbáltam őket ki. Ezen azért van pamacs, mert ezen is ilyen volt, és amúgy pamacs nem adnak hozzá, csak nekem volt egy ilyen régebbi mikrofonom, ami szintén Lavalier, csak kínai betűkkel van ráírva, hogy Lavalier, erre pedig normálisokkal, szóval és ez azért van, mert ezt Temuról rendeltem, ez pedig nem Temuról, lesz valamilyen random oldalról. És ugye ez olyan pak, hogy így néz ki, és akkor ehhez egy adó és egy mikrofon, és ehhez a mikrofonhoz jár pamacs, ehhez pedig nem, és akkor levettem erről a pamacsot, és arra rátettem, szóval így szereztem pamacsot, nem tudom, ehhez most véletlenül nem adtak, vagy tényleg nem jár hozzá, hát én egy doboz rendeltem, szóval nem tudom, hogy ez most véletlenül van csak el, és akkor így van nekem 2, egy pamacs és egy nem. Amúgy, hogyha erről leveszik a pamacsot, ugyanaz van ugye alatta, és akkor már csak ott van benne egy kis zsinórok, a zsinórok vannak benne, de ezt most ezzenek rossz hangja volt. Kiveszem, és akkor összesen egy USB-C, és még egy USB-C van hozzá, hogyha egyszerre tölteném a 2-t, ebbe a kis dobozba ennyi van. Szóval igen. Akkor jöjjön szerintem meg hát itt a sejem alatt, meg a doboz alatt van egy kis leírás, de ilyen könnyen szinte semmit nem lehet használni, szóval szerintem senkinek nem kéne hozzá leírás, hogy ezt értelmezze. És akkor jöjjön a teszt, amihez most állványban van a telefonom, szóval egy másik telefont fogok használni, hogy felvegyem vele a hang. Nos, hát beletettem egy másik állványba, nem másik kamerát használok, szóval bele tudom dugni, és akkor bekapcsolok egyet, és meg tudjuk nézni, hogy milyen a hangja. Ez most amúgy ennek a mikrofon, ami most rögzít, az a Xiaomi 12S-nek hát Xiaomi Ultra mikrofonja, úgy van leírva, és akkor ezt össze tudjuk hasonlítani egy
ilyen 7000 forintos kis lávalájör mikrofonnal, szóval váltsunk mikrofont. 3, 2, 1, és... Nos, hát és már ennek a hangja is rögzít a kis lávalájör mikrofonnak. Amúgy, hogyha ilyen nagyon közel teszem meg, vagy ilyenre, nagyon recseg, mert nagyon érzékeny mikrofon, szóval én szerintem így a jó, hogyha ilyen távolságban van. Ezt tettem, ezt kapcsoltam be, nem a pomocsos nagyapámat változtasson valamit a hangja, és akkor ne a eredeti hangot kapjátok. Ide leteszem a kamerához ezt a mikrofont, és akkor így szól a hang. Akkor nézzük meg, amúgy egy mozgásra van benne egy ilyen kicsi fura hang, ez nem tudom, hogy micsoda, de megpróbálom ide, ahova a youtuberek is szokták föltenni, így eléggé recseg amúgy a hang, mert én már most így a völöbb vágás közben leteszteltem egy kicsit, hogy tudjak nektek róla valamit mondani. Szóval szerintem most egy kicsit fölállok, és ide szoktam tenni a hasamra, és így nagyjából úgy jó a hang szerintem. Szóval igen, ennyi lenne erről a kis mikrofonról, de még próbáljuk ki azt, hogy milyen, hogyha belefújunk így windprotektorral. Elég furcsa volt a hangja, ezt is az előbb kipróbált, és most leveszem ezt róla, és így is belefújjuk ide a tetejébe, ahol ugye van benne a mikrofon. Közben jött egy kis csuklás. Szóval nem tudom, szerintem nem annyira nagyon sokat ér ez a windprotektor, de azért valamit egyértelműen, hogy ér, szóval írjátok le kommentben, hogy nektek tetszik-e. Szerintem nem rossz, egy mikrofonnak jó, és az, hogy most a telefoné, vagy ennek a mikrofonja jobb, azt így döntsétek el komment szekcióba, szóval iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le további tartalmakról. Na, ciao.